Nos hát, Góra Krishnadasszal, a Bhaktivedanta Hittudományi Főiskola rektorhelyettesével, a főiskola jogatanszékének vezetőivel beszélgetünk itt Indiában, Rishikeshben. Hare Krishna! Hare Krishna! A te szervezésedben valósult meg a Spirituális Kalandozás a Himalájában nevű 16 napos út. Ebből adódik az első kérdésem, miért éppen a Himalája bebarangolása az úti cél? Hát ez a program, ez a zarándokút itt a Himalájában egy nagyobb tervnek a része. Ugye én nem csak ide a Himalájába járok, hanem számos más szent helyére is Indiának. És hát annak idején, egy 20 évvel ezelőtt a lelki tanítómesterem volt az, aki arra kért, hogy mert annak idején itt tanultam Indiába, elég gyakran jártam ide, hogy amikor jövök, és vannak vállalkozókedvű emberek, akik el akarnak kísérni az utamon, akkor mutassam be nekik India szent helyeit, főleg a vajsnavizmussal kapcsolatos szent helyeket, hiszen mi Krishna hívők a vajsnava irányzatához tartozunk a hinduizmusnak, és hát itt a Himalájában is azokat a legfontosabb szent helyeket néztük meg, amely valamilyen módon az önmegvalósítással, illetve annak vajsnava ágával kapcsolatosak. Köszönöm. Mivel több indiai utazást is szerveztél már, India mely részeire jutottatok el eddig? Hát olyan 10-15 évvel ezelőtt még elég gyakran vezettem zarándokcsoportot körbe egész Indiában. Ez egy 6000 kilométeres, 3 hetes út volt. Aztán az Arany háromszög egy kicsit kibővítve, amit viszonylag jól ismer, ugye Delhi, Agra, Jaipur, ebbe a 3 város által kijelölt kis úti tervbe még belekerült Vrindavan is, belekerült Pushkar, Gwalior, tehát azok a helyek, amelyek valamilyen módon még érdekesek lehetnek. Számon tartod-e, hogy ez az út hányadik a sorban? Mert hogy annyit szerveztél már. Valahol ugye 22. 23. kb. Mi a tapasztalatod? Általában kik jelentkeznek ezekre az utazásokra? Hát nagyon változatos. Van Krishna hívők, bakták, főiskola hallgatói, de nagyon sokan vannak olyanok, akiket egyszerűen érdekel India spiritualitása, kultúrája, és ők is elég gyakran csatlakoznak, és hát nagy örömmel érik át az itteni kalandokat. Azt hiszem, itt a jelenlegi csoport tagjai is be tudnának számolni erről. Az utazók szempontjából milyen egyéni felkészülést igényel egy-egy ilyen út? Hát pusztán a nyitottságot, semmi egyebet. Ugye itt India a csodáknak a világa, így anyagi szempontból is és spirituális, lelki szempontból is, hogyha valaki képes, nyitott szívvel eljönni, akkor nem fog csalódni. Számos helyen megfordultál már Indiában. Melyik az a hely számodra, amelyik különös jelentőséggel bír? Hát, Krishna hívő vagyok, és hát Vrindavan, Krishna születési helye, ahol a gyermekkori kezdteléseit végezte. Na most erről tudni kell, hogy nem csak azért, mert Krishna hívő vagyok, azért a kedvenc helyem, hanem talán azért is, mert a védikus szentírások szerint ez India szent helyei közül a legerőteljesebb, legkomolyabb lelki erőt, lelki energiát sugárzó szent hely is. Az összes többi közül. Sok különleges kalandban volt részed. Melyik az, amit szívesen megosztanál velünk? Hát ezt már korábban egyik ebédnél elmeséltem. Jól emlékszem, 1995-ben egyszer úgy ébredtem a kis kutíromba, ahol laktam, hogy kinyitottam az ajtót, és a Ganges a küszöbömnél volt, ami egyébként 2 kilométerrel odébb kellett volna lenni, tehát akkor indult egy árvíz, ez valamikor 95. szeptembere körül lehetett, és hát az egy izgalmas időszak volt, tudni, hogy az egész lakást, plafonig, sőt még a következő emeletet is teljesen ellepte, és hát csónakon kellett menekülni, ami éppen csak megoldható volt. De hát ez egy hosszú sztori, nem akarom mutatni a kis videót néző. Ezek az utak nagyon sok hetedet igénybe veszik. Hogyan viszonyul ehhez a munkahelyed és a családod? Hát a munkahelyem jól viszonyul abból a szempontból, hogy szabadságomat töltöm ilyenkor, tehát a saját éves szabadságomat veszem ki. Hát a család az egy kicsit nehezebb dolog, ugye van 2 gyermekem, 7 éves Néla, ugye ő első osztályos,
a Góvinda pedig 4 éves óvodába jár, és hát ilyenkor az anyukájuk egyedül van velük. Hát elfogadják ezt, hogy én időnként azért eljövök otthonról, és ezúton is hála és köszönet nekik. Közel 2 évtized számtalan utazása után mi motivál az újabb utazások megszervezésére, és lesz-e következő utazás? Hát a legfőbb motivációm a lelki tanítómesterem. Ugye ez az egyik szolgálatom, hogy ezeken az utakon, akik erre nyitottak és akik erre vevők, akkor hogy tanításokat tudjak átadni. Ugye itt nem csak arról van szó, hogy járjuk Indiát és megnézzük a szent helyeket és csodálatos épületeket, templomokat, hanem időről időre előadásokat tartok a védikus irodalom tanításaiból, a lélekről, reinkarnációról, de belekerülnek a témák közé ilyen dolgok, mint az ájurvéda, ugye a védikus táplálkozás is, és hát nekem a személyes motivációm ezzel kapcsolatban az, hogy talán, hogyha valaki egy részét is mindannak, amit ebből az ősi kultúrából én próbálok átadni, elfogad, akkor ennek az útnak, ez az út már sikeresnek mondható. Nagyon elfoglalt ember vagy, rengeteg tanítványod van, számos könyvet írtál, előadásokat tartasz. Hogyha akad némi szabadidőd, azt mivel töltöd? Hát először is kivel, a családommal, és hát ezen kívül a lelki gyakorlataimon kívül a legkedvesebb időtöltésem a kirándulás, a természetben lenni. Hallani a madarak csicsergését, érezni a napsugarait, vagy éppen az esőt, mint ugye most Kedarnátba, zuhogó esőbe mentünk fel a hegyre 4000 méter fölé. Ott érzem jól magam, azt pihentetni tud, relaxálni tud engem. Köszönöm szépen a beszélgetést. Én köszönöm, további szép estét, Hare Krishna. Hare Krishna.